Ali! Megörökítjük, hogy isztok. Kicsi! Niki, teges! Buli videó van, buli videó. Party videó van. I'm your DJ. Hozzá az agyát, Batti! Gyere, gyere. Azt. Ez kicsoda, te? Már Renni! Köszi! Robert, basszeg, megint kamerázol! Köcsög, hozzányégítem! Sanyi bácsi. Ne kockázzuk ki. Ne kockázzuk ki? Akkor igyál valamit. Nem, most ne. Most ne? Neki kardja van. Ki az a srác? Ó, erre táncolj, bazzeg. Na! A napsztárja az ájulásos beteg. Az a piros gomb volt! Melyik? Az a rec! A rec! Na, óvintosan. Húzd az a köcsög! A rec nem világítson! Rec nem világít! Mit csinálsz már? Ne gyere Rec nem világít! Rec nem világít! Mer? Tömjed ezerre, azaz. Kisgés a tojás rántottam. Ó, de kemény. Mindenki élvezik. Főleg aki néz. YouTube könyökkel vágod magad. Dehogy. Nem olyan ez. Miért vágnál? Nem is kemény. Ez egyik legjobb játék. Akard. Azt mondta. Bazd meg! Atya úristen! De basszus! Akkor bardál! Basszom magam! De basszus, így bardál basszom magam! Jobban elég kapom! Nem tudsz vele játszani. Versenyi a kardalattal így, sícs-úgy. Persze. De nem, most nem vállalom be. Ne is várj. Ó, fejékkel mit csinálsz? Ó, fejékkel mit csinálsz? Betoltam úgy ilyet! Betoltam úgy ilyet! A héttőben megláttam! A héttőben megláttam! Hátulról meglágtam! Hátulról meglágtam! A héttőben élvezek! A héttőben élvezek! Ó, fejékkel környezet! Ó, fejékkel környezet! Sárga méreg környezet! Sárga méreg környezet! Meghoztam a nőméret! Meghoztam
Egészség! Egészség. És ekkor szoktuk énekelni, ha... Nyomjad már! Nincs, amelyik ki a képbe elrontott az egészet! Na,